Amikor leérkeztem, épp egy ilyen lengyel műtrágyaszóró húzott el a fejem fölött. Műtrágya? Igen, a 7 műtrágya, igen. És kérem szépen, na hát ezek a vegyészek mit tudnak kitalálni? Az a falusi műtrágya már nem is olyan, mint a eredeti, nem is mű. Komolyan mondom, fantasztikus. És mondja, megérkezett Pistyánékhoz. Megérkeztem Pistyánékhoz, hát lemostam magamról a kormot a eredeti kútvízzel, és aztán Pistyán néni megágyazta nekem egy eredeti rézágyat. Eredeti rézágy? Hát, olyan eredeti volt, idefigyeld, de a fogtömésemmel, meg a rézágyal olyan volt, mint egy duracelelem. Bejött a jobb felső négyesel a Kossuth Rádió. Komolyan mondom. Hűröket rondunk, ha? Jön be a nevezet. Antenna nélkül. Hát nem, azt kihúzom az antennát. Rögtön be az ágyba, nem is vacsorázol? Hát egy kicsit jelzésképpen, csak az íze miatt. Én nem vagyok egy nagy vacsorázó. Csipegeted. Volt egy kis szalon, hagynám rá egy félvekni. Kenyérrel, ledbencsleves, körömpörkölt, túros bukta és 4-5 liter sör, úgyhogy nagyon kellemes. És egy kis fröccs is rá. És így tudott aludni? Igen, deréktől kifelé az ablaka, hogyne, persze. Így aztán persze gyorsan elszállt az éjszaka, tudja, hogy van. És nyitott ablakák, meg bejött a csönd, meg a falusi leves. Bejött 70 000 szúnyog, igen, nagyon jó. És maga csak nézd. Azt hittem, hogy ultrahangkészítő van a közelben, borzasztó. Csodálatos ez a falusi turizmus, hogy feküdtem a csönd, hát nem volt se politika, se cirkusz, se televízió, se villamos, se metró, se Varnadze, semmi nem volt, kérem szépen, nagyon kellemes volt. Mi volt egyáltalán? Rögtön elaludt? Hát 20 órakor aludtam volna, egyszer csak a helyét önkéntes tűzoltó, a körzeti megszívott, csak úgy hívjuk. Elment így az ablakon, de eléggé be volt állítva, hogy 8-6 ütött már az óra, térjetek hát nyugovóra, tűzre, vízre, vigyázzatok, szét ne essen az ágyatok. Mondom, ez a körzeti megszívott biztosan érdekes. Nem mondom, itt vigyázzak egymásra az emberek. Bizony, vigyázzak, de utána egyből befeküdt a falnak. Fordultam a fal felé, ami olyan vizes volt, hogy ki volt írva, mélyvíz, vigyázzat csak úszóknak. És egyből elaludt? Nem, sajnos 9 órakor a macskákra rájött a szaporodási kedv. Elindult ez a vízkász koncert. Igen, csak begurultam, és kivágtam a bakancsomat, mire a kandur visszahozta, hogy nagy neki. Kérdezte, hogy nincs-e 2 számmal kisebb. Nem kész kis. Csöndek után csönd lett, és akkor maga elaludt. Nem lett csönd. Gondoltam, hogy élvezem a falusi csöndet, de nem. Mert a kutyák meg rájöttek, hogy tele van a hold. Aztán nekem is tele volt már olyan értelemben. És mit csináltak a kutyák? Elkezdtek, hogy... Mondtam egyik kutyának rá, hogy ókor... Ezt elhajtottam, ez elment. Megint jött egy komondor, az bejött, erre kidobtam neki egy szafaládét. Az meg visszajött, hogy nincs hozzá mustár. Ez borzalmas. Mondom, aztán végre megsértődöm, nincs mustár, takarodjál. Na és erre csönd lett, és aludt? Hát, ez egy relatív dolog, mert akkor megjött vissza ez a éjjeli őr, ez a körzeti megszívott, és ő önkéntes tűzoltó. 11-et ütött már az óra. Térjetek hát mindenhova! Ágyra vigyázzatok! Álljon meg, hát, mert nincs is, nem ütött 11-et az óra. Miért? Mennyit ütött? Én egyet az akkorát, hogy elfeküdt, hogy többet nem üvöltözött, ott nekem rá is számoltam 6-ot. Na most, és utána csönd lett, szóval egészen hát, éjszaka. ez az igazsági csönd lett, hát egy pici csöndet, aztán éjfélkor megszólalt a nagy harang a falusi ügy, a templomon. Minden kongást a pofámra esett a vakolat, komolyan mondom. Hát áltató már csönd lett. Hát csönd, de hogy lett csönd, aztán bezárt a kocsma éjfél. Honnan tud, hogy bezárt a kocsma? Onnan, hogy a kedves részeg vendégek az ablakon alatt álltak meg, és meghányták, vetették a falu apró kisebb gondjait, ugye. De kiszóltam nekik, hogy menjenek a másik utcába, ott beszéljék meg a történeteket. Mire visszaszólt az egyik, hogy ő árva gyerek, és oda megy, hova akar. Jól mondom, akkor menjen, hova akar. És egy 10 perc múlva visszajöttek egy helyi népzenésszel, és megálltak az ablakon alatt, és az egyik elkezdte őt, hogy árva gyerek, mondom, akkor kus! De megszólalt a népzenész, ugye, hogy a szőke kislány gyereki! És a kis Pistyán néni kiment egy lapáttal, úgyhogy csöldelt. És akkor végre alhatott maga. A Pistyán néni. A Pistyán néni? Mert a Pistyán bácsi egész éjszaka szexfilmet nézett az RTL-en, vagy a Pro Héten, vagy a Strandlabdán, nem tudom, a parabola antennájával, hogy a falusi turizmus fejlesztők, és egész jel azt hallottam, nein, das ist gut, ich komme ja in Korau. Oh, wie groß ist das Korau? Nein, erre mondtam, hogy! De szerencsére Pistyán néni beszélt, na öreg, elég volt az elméleti továbbképzésből, most jön a gyakorlat. Mire Pistyán bácsi csak annyit, csak érdeklődtem. Erre csönd lett végre. Fenéket, 2:30-kor a kakas rájött, hogy neki mi a dolga. A környéken az összes kakas fölriasztotta.
Erre a többi lábas jószág is fölkelt. Az egész udvar beindult a disznóton. Ez disznó volt? Nem, ez egy ló félrebeszélt. Na kérem szépen. Akkor azt mondtam, jó, ez is hozzátartozik. Csak gondolom elaludt. Egy picikét, 2 percet, de akkor véghajtották a tehéncsordát a falun. Riska, ne! Na, Ezek után, amikor elmentek a tennek, már azért csak elcsöndesített az akkor már egy udvar. kicsit szerettem volna aludni, de akkor a szomszédék Estók Laciak kijött, elindította a traktorját, vagyis el akarta indítani, Miért? de ment volna tüntetni. És nem indult el a traktor. Nem indult el. Erre ráült a Berma mopedra. Nem. Dehogy nem mondom, dehogy nem. Végre elporzom. És akkor végre maga tudott aludni. 4:45-kor végre elaludtam, akkor 5:30-kor kicsapódott az ajtó, és megjelent a Pistán, nézze meg a lusta városi disznaját. Így döglik közben a hasáras után. Erre maga mit csinált? Összeszedtem a cuccomat, betettem a tacsóba. Fölültem az első vonatra, följöttem Budapestre, a keleti pályaudvarra, kifeküdtem a flaszterre és kialudtam magam.